Kári vlog. Leszállunk a hévről és körbe tekintőzni fogunk. Itten szépen a H7-esről leszálltunk. Voltam a Nagyinál, és most hazafelé. Hát nézzétek el nekem, hogy kicsit megúszós a történet, mert hogy kevés az időm, és ezért egy olyan helyre jövök el körbe tekintőzni, ahol videóban még tulajdonképpen csak érintőlegesen jártunk, nevezetesen itt a Közvágó híd környékét fogjuk megnézni. Elgyalogolunk most itt a Műpa mellett, de ha már itt vagyunk, akkor a Rákóczi hídnak a hídfőjére vegyünk egy icipici pillantást. Itt tudnánk a hídra felmenni, és itt ugye a Budapest címeréből a pesti rész található. Ott fönn van egy kis terasz, oda most nem megyünk föl, ott majd máskor tekintünk körbe. Egy kicsit ilyen hajószerű formájú ez a kis terasz. A 90-es években, talán 94-ben épült a Rákóczi híd. Jó hűvös jön innen a mélygarázs felől. Érdemes lenne egy kicsit megállni, de egyébként most már az a nagy kánikula szerencsére alább hagyott. Úgyhogy most itt gyalogolunk a Műpa mellett, vagy ahogy mivel Pintyőke Zsolt területére megyünk, ezért mondhatjuk, ahogy ő szokta mondani, gyalogozunk. És hát megnézzük akkor természetesen a villamos végállomást is, a hévet is, egy kicsit elmerülünk a múltban, és megnézzük, hogy milyen látnivalók, látványosságok vannak itt a Közvágó híd környékén. Aluljáról nem túl izgalmas grafitik kíséretében tudjuk az egyes villamost megközelíteni. Talán az egy kicsit képvisel még valami esztétikai értéket, de a többi az tulajdonképpen teget. Már ez is jó pofa. Ugye megszoktuk a graffitiket is nézni. Hát itt is vannak azért normálisabb kézjegyek, nem csak a tegek. És akkor érkezik a Combino, aminek a távozását most fel fogjuk venni. Annak idején sokáig itt ugye végállomása volt az egyesnek, de most már ugye ez egy átmenő történet lett. Hát akkor vegyük föl a Combinónak a távozkodását. 2008-as kocsi. És ugye az egyes villamos vonaláról ismert megállóhelyek, ilyen nagy beton pillérekkel, kis utastájékoztató szigettel, és ugye padokkal, illetve ilyen támaszokkal. Mondjuk ezek a támaszok ügyesek, ezeket szeretem, mert nem muszáj az embernek leülni, meg tud támaszkodni. És ha már itt vagyunk, akkor nézzük meg a nagy építkezéseket, innen föntről jobban látszik. Ugye a volt Közvágó híd helyén, amiről ugye az egész hely a nevét kapta. Érdekes, hogy ezt a városnegyedet volt rá szándék, hogy elnevezzék, de a mai napig csak Közvágó híd hévállomásnak hívják. Ugye itt a régi Közvágó híd helyén a lakóparkok épülnek. Ott még láthatók a régi ferencvárosi házak, illetve mögötte gyárépületek. Itt ugye a Duna felőli oldalon a legújabb irodaházkomplexumnak a déli szárnya. Írjátok meg, hogy nektek tetszik-e ez a fajta építészet. Szerintem nem annyira kommerc, mint sok mai irodaház. És akkor itt a jól ismert Műpa. Az autók hajtanak fel a Rákóczi hídra, Buda felé. A túloldalon a zajvédőfal mögött felsejlenek a
déli körvasút építésének darujai. Ugye itt nagyban folyik az építkezés. Harmadik és negyedik vágány, ugye a háromvágányos híd, vagyis a háromvágányi híd már megvan. És ugye itt 3, illetve részben 4 vágányú pálya épül, új megállóhelyekkel. És akkor ereszkedjünk le, kicsit próbáljunk meg csendesebb vidékre evezni. Itt leereszkedünk, és ha már graffitiket láttunk, akkor mindjárt egy falfestményt fogunk megnézni. Az ugye egy teljesen legális, sőt kifejezetten oda készült falfestmény. Mindjárt meg fogjuk látni. Egyébként szerintem itt azért van olyan videó, amiben már láttuk ezt a környéket, nem is egy, de ilyen kifejezett körbetekintő az még ezen a helyen nem készült. Úgyhogy itt a labirintusban elhagyjuk az X1-es villamos végállomást, most közbenső megállóhelyet. Persze vágányzárkor előfordul, hogy ez újra végállomássá válik, és oda akarunk lemenni, de kerülni kell. És hát le is értünk ide a falfestményhez, a falfestéshez. Ugye itt a nemzet színészei láthatók, akik a Nemzeti Színházban dolgoztak, hiszen itt szemben található velünk, a műpaj és az irodaház között látjuk a Nemzeti Színházat, és egyébként a Nemzeti Színház megnyitásának 10. évfordulójára 2012-ben készült ez a falfestés. A Neoprint nevű csoport készítette. Őnekik az a küldetésük, hogy szürke falfelületeket tartalommal és kulturálisan érdekes, értékes tartalommal töltsenek meg. Hát itt most pont a nemzet színészei kerültek erre a falra. Közben érkezik a 24-es, és mint látható, a közlekedés szervezésnek egy tulajdonképpen Dembski korszakból itt maradt elég rossz példája van itt, ahol a járdát és a kerékpárutat ugye együtt vezetik, és hát eléggé balesetveszélyes ez a helyzet. Ugye e tekintetben viszonylag lassan lépked előre Budapest. Mintha Pincsőke Zsoltok lennénk, úgy érkezünk a végállomásra, ugye a háromfogalmú bejárati jelzőhöz, ami most vöröset mutat, mivel hogy nem érkezik villamos. Ugye egy Hosentróger, egy kettős vágánykapcsolat és még egy váltó található a háromvágányos végállomáson, ahol ugye a csuklósokból, az iparikból 2 fér el egymás mögött, és hát a végállomás mögött pedig a Barkács áruház látható, ami amúgy nem annyira érdekes, de nekem most az lesz, mert hogy illemhelyet kell keresni. Ugye a néhány éve felújított tartózkodó, és ugye most nincs tele a végállomás, hiszen hétvége van, és mindkét viszonylag 15 percenként közlekedik. Ugye itt a 24-es, 2-es nem áll bent, és egyébként lassan eljön az az ünnepi pillanat, amikor véget ér a BKK-s pályafutásom, és leveszem a kezemet ezekről a vonalakról, úgyhogy jó érzéssel gyalogolok el most így a villamos mellett. Ott közben hirdetik a nosztalgia járatokat, amit ugye én is szoktam hirdetni a program ajánló videókban heti rendszerességgel, már amennyire ez sikerül. És közben itt akkor elgyalogolunk a KCV mellett, és akkor megközelítjük a Barkács áruházat. Nézzük meg a KCV pofáját is, ne csak az enyémet. Felvesszük a hév távozását, tökölre közlekedik, M10-es motorvonat.
Ugye az utcazaj nem sokat engedett hallatni a hangjából, és ide nézzetek, kis korlátozások vannak a hév végállomáson, mert hogy a vasútépítés miatt ezek szerint itt a belgrádi, a kelebiai vonalnak a hídját is újítják fel. Ugye a vasútépítés miatt itt az első vágányt lezárták. Egyébként valaha itt ugye 3 vágány volt, én még dolgoztam ezen az állomáson, akkor ott a túlsó végén volt egy torony, ott dolgoztunk először. Aztán később átépítették ilyen jó széles peronnal 2 vágányúra. Mi akkor lekerültünk oda a felvételi épületbe, ami itt a telefonfülke mögött található, és még nagyon sok emlék fűz ide egyébként. Ugye itt a sarkon, itt a telefonfülke mögötti részen volt a forgalmi iroda, ma már távkezelt az állomás, Pesterzsébetről kezelik, és egyébként itt, ahol most vagyunk, itt az épület mellett is volt valaha egy vasúti híd, ugye a Dunaparti teherpályaudvarra, ami az előbb mutatott irodaház, műpa és nemzeti színház területén feküdt annak idején, itt lehetett átmenni, és ugye Ferencváros felől jött egy vágány, illetve hát Sorút felől is, de a Ferencváros felőli vágány jött itt, és itt közvetlenül a hév épület mellett jött le a hídról. Hát ma már ennek talán csak annyi nyoma van, hogy a túloldalon ugye a töltés még megtalálható. Egyébként valaha a túloldalon volt a hév végállomás, talán akkor került át ide, amikor a villamos végállomást is kialakították, és újra rendezték itt a forgalmat. 1972 környékén, ha jól emlékszem, 72 vagy 73-ban került ide a villamos végállomás. Előtte a Boráros tér volt a komolyabb csomópont, a keleti felől is oda mentek a járatok, illetve hát a rakparti, illetve a Dunaparti vonal, a viadukt vonal, a 2-esnek is ott volt a végállomása, és erre csak átmenő vonalak jöttek, Pesterzsébet felé menő átmenő vonalak, amik itt át is mentek a Gubacsi útra, és tulajdonképpen egy utcával beljebb a hévvel párhuzamosan közlekedtek Pesterzsébet felé. Egyébként itt a hév első vágánya végén nem volt mindig ütközőbak. Valaha ez a vágány tovább ment és összeköttetésben állt a 2-es villamos vonalával. Továbbá onnan lehetett átmenni egy vágányon a túloldalra is, hiszen szemben a mai Budapest Park területén villamos műhely és a hévnek pedig dízel műhelye volt. Mi most akkor itt megpróbálunk áthaladni, mert elég hosszú a lámpaciklus, úgyhogy ezen a zöldön már csak az út közepéig jutunk el. Nagyon jól szervezett történet. Hát még így vasárnap is föltorlódnak az autók, mert nem csak a héven van forgalomkorlátozás, hanem itt a közúton is ugye sávszűkítés van, egy-egy forgalmi sávon lehet a híd alatt áthaladni. El tudom képzelni, mi lehet itt hétköznap. Közben Kelenföld felől érkezik Ferencvárosba a gabonavonat, a villamos végállomáson pedig csak a központi tartalék áll bent. És akkor meg is érkeztünk a Zsolti által csak Tiknó Parknak nevezett Budapest Parkhoz. Hát ezt a pejoratív elnevezést én nem pártolom, de majd erről mindjárt, ne szaladjunk ennyire előre. Ugye a Kvassai útnak ez a része valaha nem létezett, és tulajdonképpen ezen a részen, ahol most itt a soksávos út van, itt volt valaha a dízelműhely, és mellette a Budapest Park területén a villamos főműhely is. Ha jól tudom, UV villamosokat javítottak itt az utolsó időben. Egyébként a dízelműhelyt 1998-ban szüntették meg, és én akkor itt dolgoztam a hévállomáson, és én voltam akkor szolgálatban, amikor utoljára innen kijött a Bobó. Ugye itt régen egy ilyen vágányon átment a túloldalra, látható is, hogy itt még vannak felső vezeték tartó oszlopok,
olyankor mindig el kellett pakoltatni a tartalékvillamost, és akkor a Bobó ott az előbb említett összekötő vágányon át tudott menni a hév vonalára, és hát akkor 98-ban, talán áprilisi napon történt ez. Átment a Bobó, és már soha többé nem jött vissza, mert hogy este már az új telephelyére, Cinkotára közlekedett. Egyébként itt az Obi előtti placon, ahol most ilyen parkos, sétányos rész van, itt egy nagy épület állt, hogy mi volt benne, nem tudom, hogy lakóépület volt-e, vagy valami ipari, arra nem emlékszem, de hogy a sarkában, a villamos felüli sarkában volt egy kocsma, az biztos, és még régi héves kollégámmal még emlékszem, hogy ittunk is benne valaha. Itt ilyen főtaxis szallagokkal van valamiért elkordonozva a történet, és egyébként itt kellene lenni egy szobornak, legalábbis a köztérkép szerint. Érdekes, hogy itt majdnem minden alkotást, ami itt a közelben volt, majdnem minden alkotás elkerült innen, és nem tudom, hogy ez a szobor, ez hol található, de majd itt most elmegyünk a Zsolti által Tiknóparknak nevezett, egyébként szerintem pedig igen színvonalas szórakozó hely előtt. Én nagyon jó koncerteken voltam már itt a Budapest Parkban, nagyon jó a hangzás is, nagyon jó a hangtechnika, legalábbis azokon a koncerteken, amiken én voltam, úgyhogy, és nincs is tőlem messze, úgyhogy én szeretek is ide koncertre járni. Látjátok, hogy ilyen színesre burkolt fák vannak, szerintem nagyon jól néz ki. És egyébként hát megértem Zsoltinak a kritikáját, a Tiknóparkos kritikáját, hiszen ő leginkább akkor látja a közönséget, amikor buli után a résztvevők, a nézők egy része igen ittas vagy mindenféle boldult állapotban kitömik a villamosát, és ez valószínű, hogy Zsoltinak nem lehet túl kellemes. Úgyhogy megértem a kritikát, de én nem illetem így ezt a helyet, mert mondom, hogy ha ritkán is jövök, amikor olyan koncert van, amit én szeretek, akkor nagyon jókat szoktam itt mulatni. Persze én nem vagyok már az első sorban tombolós arc, megállok valahol hátul, vagy a legjobban a keverőpult mögött, vagy környékén szeretek állni. Ez még a régi 90-es évekbeli beidegződés, amikor sok koncerten elég gyenge volt a hangosítás, és csak föltekerték a hangerőt, és csak onnan ismertük fel a számot, amit hallgattunk, hogy ismertük az adott előadót. Hát az új dalokat, azokat aztán azokból nem sokat fogtunk fel, azt később a lemezről tudtuk behatóbban meghallgatni. Hát most már ilyenről szó sincs, a mostani koncerteken általában már nagyon jó hang szokott lenni, legalábbis itt a Budapest Parkban mindenképpen. Aztán volt már máshol olyan eset, hogy kritikával illettem a hangkeverést, de itt még nem. Ugye a bejárat fölött ezek a fejek, tulajdonképpen ezek is alkotásnak tekinthetők, és akkor itt ez a színes történet tovább folytatódik. Egy ilyen tükör is látható, az egyik bankkártya céget reklámozza, és ilyen jópofa kerékpár támasz, ez is ilyen jó színesre van festve, és ugye ott azokhoz a lyukakhoz lehet láncolni két oldalra a biciklit. Itt van is egy itt felejtett lakat, ugye így. Szepadáb. De lehet, hogy ezek a betűk, ezek nem is jelentenek semmit. Vagy úgy, hogy Budapest Park, itt Budapest Park van kifelé. Ott is van visszafelé egy park, és hogy ezek itt QLJ. Ja, ott is Budapest van írva, csak a T betű az már hiányzik. És akkor egy Bauhaus 100 feliratú kis bodega. Gondolom, hogy valami kiállítást reklámozhatott.
Ha itt átnézünk a túloldalra, ennek az útnak a helyén még bizony a főműveinek a kerítése volt, és itt a fal mellett volt tulajdonképpen a villamos végállomás, a 31-es, illetve hát nagyon régen, ugye 72 előtt, amikor még az a szemközti végállomás nem létezett, akkor ugye átmenő vonalak jöttek itt oly módon, hogy gyakorlatilag a híd alatt itt Srélyen átjött erre az oldalra a villamos, és itt a töltés mellett kiment a Gubacsi úthoz, közben ott megy egy szili, visszafelé pedig a töltésnek a túloldalán, azt hiszem Máriási utcának hívják a mai napig is, azon közlekedett, és szintén keresztezte a Soroksári utat. Hát a szobrot nem találtuk meg, úgyhogy azt nem tudom nektek bemutatni. Minden esetre itt most akkor átmegyünk a híd alatt, és még egy picit rátekintünk a túloldalra. Ott is van egy műalkotás egyrészt, másrészt a közvágó híd valamikori területe, ahol most lakópark épül, az ott volt, és hát még némi nyoma a régi épületeknek van. A híd alatt is egy falfestésre bukkantunk. Talán szőlőfülköt ábrázolhat, és mintha lengyelül lenne, ugye Vina, Sviata, Vegzin, hogy ez valamilyen borreklám, vagy műalkotás, vagy mind a kettő. Azt nem tudom megmondani, aki ismeri ezt, ennek az eredetét, kérem, hogy írja meg a videó alatt kommentben. Érkezik a TV6000-es is, és annyira van komolyan véve itt a járdán vezetett kerékpárút, hogy gyakorlatilag nincs is legaljazva, tehát nem is lehet az úton rendesen kerékpárral elhaladni. A túloldalon is ugye kerékpárút vezet, és itt már a kissé gondozatlan parkrészen rátértünk ugye a kockaköves, bazaltköves útra. Ugye ez vezetett régen valaha a bejáratához a közvágó hídnak. Gondolom, hogyha itt felépülnek a lakóparkok, látjátok, hogy egy része már felépült, egy része meg még majd most fog. Gondolom, hogyha ezek felépülnek, akkor a park is rendbe lesz téve, és kap valamiféle kis pihenő funkciót. Most hát egy ilyen kis szemetes, elhanyagolt, de azért ezt leszámítva egy kellemes, hűs sziget, itt a nagy kő és beton tenger közepében, és ha már itt vagyunk, akkor próbáljuk megnézni a közvágó hídból megmaradt épületrészeket. Ugye azzal reklámozzák itt, hogy egy új város a városban, és megpróbáljuk megnézni, hogy tulajdonképpen mi maradt a közvágó hídból. Hát egyrészt ott szemben meghagyták, mivel hogy védett épületről van szó, és itt az új városrész központjában megmaradt ez a torony. Ha jól tudom, ez a víztorony, ugye ez láthatta el vízzel a közvágóhidat, javítsatok ki, ha tévedek. És ha tovább haladunk, itt a felhajtó úton el tudjuk képzelni, hogy micsoda forgalom lehetett itt. Egyébként ugye a másik oldalról, a Ferencvárosi pályaudvar felől nagyon komoly iparvágány hálózat is becsatlakozott ide, hisz közúti és vasúti szállítás ugye egyaránt volt. A régi időkben ugye a közúti az inkább a helyi, ugye a Budapestre a feldolgozott termékeket szállították, a jószágok pedig élő állatszállító kocsikban érkeztek vagonokban
ugye, hogy mondják, hogy marhavagon, hát szó szerint marhavagonokban érkeztek ide a vágóhídra. És hát itt az eredeti kapuzat még látható. Ugye ez is véd, illetve egy épület, most már az épület szépen fel van újítva, és bár azt állították, azt olvastam a köztérképen, hogy le van bontva az összes szobor, meg dombormű, ami itt az épületeket díszítette, és hogy el lett szállítva, de úgy látszik, hogy azért nem teljesen. Hát innen a kapun keresztül jobban látszik a víztorony. Ugye csak a kapu és a víztorony maradt meg a régi közvágóhídból. 1984-ig működött egyébként közvágóhídként, de szerencsére nem kezdték el azonnal a bontását, és 94-ben helyi védettséget kapott. Hát végül a 2017-ben eladott területen gyakorlatilag a víztornyot, a kaput, vele a szobrokat és a kapu melletti épületet sikerült megmenteni, és akkor nézzük meg egyébként a szobrokat, közben mesélek a történetről, ugyanis itt a környéken annak idején a 19. században is már közvágóhíd, vagyis vágóhidak voltak, de kisebb vágóhidak, és Budapestnek tulajdonképpen, illetve Pest-Budának nem volt közvágóhídja, ezért határozták el, hogy építenek egy hatalmas közvágóhidat, és hát ez lett az, 1868-ban határozták el, 1872-re meg is épült. Egyébként ezeket a szobrokat eredetileg 1874-ben, 2 évvel a megnyitás után állították. Begas Reinhold, híres német szobrászművész alkotásai, de ugye az eredeti szobrok egyébként homokkőből voltak, és ez kikezdte az idő vasfoga. A 30-as évekre már nagyon rossz állapotba kerültek, és hát többször kellett addig restaurálni, végül menthetetlen állapotúak lettek, és akkor úgy döntöttek, hogy újra öntik a szobrokat, ezúttal már bronzból, és ez jó ötletnek is bizonyult, hiszen a mai napig állnak ezek a szobrok. A köztérkép azt írja, hogy el lettek távolítva, hát lehet, hogy el lettek távolítva, de most újra itt állnak. Az is elképzelhető, hogy valamiféle restauráláson estek át, bár azért a patina látszik rajtuk most is. Mögötte ugye a korabeli épület, és amögött pedig épül a lakópark. Egyébként biztos itt a Dunára néző kilátással biztos nagyon jó kecók lehetnek. Valószínű, hogy nem is lesz majd olcsó. Minden esetre nézzük meg jobban a szobrokat. Ugye ez az innenső, a baloldali egy kost ábrázol, aminek egy férfi alak neki támaszkodik. A másik meg egy elég komoly jelenetet, amikor egy erős, izmos férfi alak próbál egy szarvasmarha bikát megfékezni. Amúgy gyanítom, hogy itt ezek között a falak között, illetve itt a területen elég sokszor előfordulhatott ez a jelenet, amikor a megriadt állatokat meg kellett fékezni. Hát ugye elég szomorú dolog egy vágóhíd, de tulajdonképpen minket húsevőket, tisztelet a kivételnek, ugye aki nem az, aki ugye vegetáriánus, minket húsevőket többek között ez is éltet. Hát ez a természet rendje. Úgyhogy most elmegyünk itt a régi vágóhídi terület mellett, és lehet, hogy rossz irányba is indultam el, sőt biztos, mert hogy még egy műalkotást meg szeretnék nektek mutatni, ami a Lágymányosi híd, vagy más néven mai nevén Rákóczi híd lehajtója mellett található. És oda most még elzarándokolunk, és utána pedig hazafelé vesszük az irányt. Oda nézzetek, ott a túloldalon még egy kis darab maradt a régi közvágóhídból, ha csak az nem valami replika, mint ahogy a várban is látjuk, ugye vasbetonból régi stílusban felépített dolgokat. És hát itt egy kicsit nagyobb rálátásban is rátekinthetünk az épülő házakra. Amúgy elfogadnék itt egy kecót, de a Dunaparti oldalon.
És akkor egyébként oda megyünk, ahol az a facsoport van, itt a Rákóczi hídnak a lehajtójához. Itt egy ilyen kis körbekerített mérlegelő és cserje, őserdő, fene tudja, csoport található, és tulajdonképpen az érdekesség előtte van. Amúgy karbantartott terület, de sajnos nagyon teli van szemetelve, és számunkra ez az érdekes, ami itt előtte van, ez az emlékmű, ez a bombázások áldozatainak állít emléket. Egy tulajdonképpen kerámia mű, 1998-ban a Belügyminisztérium polgári védelmi parancsnoksága állítatta, és fel is lett szentelve. Ugye itt a márványtáblán látjuk, hogy a bombázások áldozatainak emlékére állította a polgári védelmi országos parancsnokság és a Magyar Polgári Védelmi Szövetség. Hát több koszorú is található, de már eléggé elszáradva. És akkor nézzük magát az alkotást. És hát a témához illően elég szomorú és megdöbbentő kompozíciót látunk. Hát hajtsunk fejet mi is egy pillanatra az áldozatok emlékére. Sajnos mai napig történnek ugye a világban bombázások, hogy más ne említsünk ugye a szomszédos Ukrajnában is. Egy kijevi gyermekkórházat bombáztak le az orosz erők. Hát drukkoljunk, hogy mielőbb vége legyen a háborúnak, más talán nem is tehetünk. És hát ezután, a szomorú téma után elindulunk hazafelé. Nagyon köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, és nagyon köszönöm a támogatóknak is. Azt jelzem azoknak, akik ugye sörös dobozzal vagy PET palackkal támogattak, megérkeznek ezek a repontos történetek a számlára, úgyhogy nagyon szépen köszönöm, aki eddig nekem váltotta vissza a palackjait, sörös dobozait. Én most elindulok hazafelé, és hamarosan jövök egy következő videóval. Köszönöm, hogy itt voltatok. Ha tetszett, lájkoljátok a videót, és mindenképpen írjátok meg a véleményeteket, illetve hogyha bármi kiegészítésetek van, akár személyes történet, akár valamilyen tudásbeli dolog az elhangzottakról, akkor azt is szívesen olvasom a komment szekcióban. Én Rikári voltam Budapestről, még egyszer köszönöm, hogy itt voltatok, örülök, hogy itt lehettem veletek, sziasztok! Tschüss!